Na, sziasztok, én Alex vagyok, és ma ismét ez mi sorozatnak a következő része lesz. Ugye a második résznél tartunk. Előző részben elmondtam igazából az alapokat a szerverről, hogy pontosan miről szól, mi is ez a szerver, miket lehet csinálni, mivel lehet pénzt szerezni, bla bla bla. Az a lényeg, nézzétek meg, ha még nem tettétek meg. Ebben a részben a Zafir kereskedést fogom elmagyarázni. Ahhoz ugye még köthetem a mérföldkövek, úristen, mennyien vagytok ti itt most, mindegy. Szóval a mérföldköveket és a Zafir kereskedést fogom elmagyarázni. Na szóval, miért bármit is tennétek, ugye ajánlatos, hogy a spawnon idejöttök a kis Elvis barátunkhoz. Ugye ő már régóta itt áll, viszont nem volt haszna, most már van haszna. Ugye itt van, hogy üdvözöllek a Zafir kereskedésnél, ha jól látom, igen. Használd a per help Zafir parancsot, több információhoz, ugye, jó. Szóval, ugye itt lehet egyenlőre, ugye még csak ennyi dolgot lehet vásárolni a Zafirra. Mindjárt elmondom, mi az a Zafir és hogyan lehet szerezni, de először elmondom, mire jó. Szóval, ugye a Zafir különleges csárkányokra jó, ugye. És akkor mindjárt jön valaki, hogy jaj, de ha megveszed a legjobb rangot, akkor akkor így tudsz enchantolni, meg úgy, igen. Ha megveszed a legjobbat, de ha nem veszed meg, akkor nem tudsz. Szóval ezért hoztuk létre ezt, hogy ugye a sima játékosok is tudjanak ilyen eszközökhöz hozzájutni, enchantolás nélkül. És még ugye ez hatos, hatékonyság hatos, a csákány meg hatékonyság hatos szintén, ugye töretetlenség 4, ugye ez lehetetlen elérni enchantba, szóval ez a Zafir, ez igazából megéri. Szóval, beírjátok, hogy per help Zafir. Ugye röviden elmagyarázva, a mob arénából lehet szerezni. Ugye itt le van írva, minden 20. szintnél. És mérföldköveknél, ugye. Megnézzük a mérföldkövek listát, ugye. Akkor itt lehet látni, hogy itt, van, itt vannak a mérföldkövek. És akkor igazából minden egyes mérföldkőért ugye lehet egy Zafirt szerezni, ott van jutalmat, Zafir, és minden, szóval minden, tényleg nem is tudom hány darab van, ha jól tudom. 129 van, ebből 3 van meg nekem, szóval igen. Igazából a Zafirral ugye túl sokat nem lehet jelenleg kezdeni, viszont majd lesz egyre több opció, ugye, és akkor majd csinálok erről még videót, ugye, csak egy update videókat, meg ilyesmit, hogy pontosan, ugye, hogy mik jöttek be, ha mondjuk valaki nem nézegetni, és engem követ inkább. Szóval egyenlő igazából ez egész Zafir rendszer, ugye még egy kicsit elmagyarázom a mérföldköveknek a rendszerét, ugye található itt mobölések, itt ugye 1, 25, 50, 100 és 500 zombit kell megölni. 2500, bocs, a zombival van egyetlen, 2500, ugye. Aztán itt megy a, ugye a többi mobhoz, és ami azt hiszem egy darab van, az a őrláng, zombimalc és a bányapók. Ugye ebből majd tervezünk többet is csinálni, de egyenlőre csak ennyi van. Egyébként a furán beszéltem volna, az azért volt, mert gyorsan beszéltem, és egy kicsit fáradt vagyok, de szeretnénk ma már videót felrakni, szóval muszáj. Itt az Ender Pearl ugye 1000-ig megy. Nem tudom mi amúgy Ender Pearl-t mutattam, mindegy. Itt 1500, egy kicsit nehéz, szóval azt lejjebb fogjuk hozni. 1200 könnyű. Ugye 2000, igen, ezek a jó nevek amúgy. Szóval itt van a melyik? Itt van, dagadék például. Szóval igen, így legalább egy kicsit kreatívak, nem olyan, hogy mit tudom én, evőgép, vagy nem tudom. Mindegy, gyűjtögető, ugye, 100, ez még lehetséges, ez könnyű igazából. Mert jó, nem szó szerint könnyű, de meg lehet csinálni. És ezek se nehezek, ha megnézitek, ez be mindjárt megvan. Meg ez is, mindegy. Szóval ezt a kettőt igazából bemutattam, és ennyi lett volna ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek, nyomjatok egy lájkot. Ezek a részek igazából rövidek lesznek, mert hát mit ma magyarázzak egy dologról fél órát. Az a lényeg, hogy a lényeget elmondtam. Ugye mondom, lesz update videó, amikor tényleg update-elve lesz ez az egész dolog. Ugye a Silver Club szerveren voltunk, gyertek fel nyugodtan, IP a leírásban, textor a leírásban, verziószám a leírásban, és a feliratkozó szám az megfele, a feliratkozó gomb az megfelette van, nyugodtan meg lehet nyomni. Na szóval, nyomjatok akkor lájkot és egy feliratkozás gombot, és akkor majd találkozunk a következő videónál. Sziasztok!